Termékek AliExpressről 1000 forint alatt. Vajon milyen cuccokat kaphatunk? Na, haligali, sziasztok srácok! Mint ahogy olvashattátok, meg mondtam az előbb is, AliExpressről érkezett a cucc. Hallgattam rátok. Először is szeretném megköszönni mindenkinek azt a rengeteg pozitív kommentet, hozzászólást, és ezzel is támogatva azt, hogy még merjek rendelni az Aliról. Szóval szeretném megköszönni elsősorban a kutyámnak, a macskámnak, az egeremnek, őszentségének a pápának, anyunak, apunak, a szomszéd Feri bácsinak, és legfőképpen nektek, hogy ilyen sokan tényleg segítettetek nekem így. Merjek még egyszer bevállalni ilyet, és megérkezett, hál' Istennek, tényleg megjött minden. Most odafigyeltem rá, hogy honnan rendelek. 1000 forint alatt rendeltem minden egyes dolgot, amit megmutatok, megnézzünk, be fogom szépen ide vágni, és akkor látni fogjátok az árát, hogy mi mennyibe került, mert ezt most én fejből meg nem mondom nektek, az biztos. Azért előtte kibontottam, megnéztem, hogy tényleg annyi van-e benne, amelyet én rendeltem. Kicsit gyanús volt a cucc, hogy pici meg minden, de minden benne van. Szóval, hát ez most nem egy olyan unboxing lesz, hogy ilyen mystery box, de majd a következő valószínűleg már olyan lesz, csak most ugye egy teszt, hogy tényleg megérkeztek-e a dolgok. What? Ez tényleg egy teszt volt, hogy megérkeznek a dolgok, azért is nem mertem olyan dolgokat rendelni. No de, megjött, és most nézzük, hogy micsoda. Nem nagy dolgok, de legalább talán hasznosak lesznek, de nem biztos. Elsősorban is, már is itt kifigyelt az első kis termékünk, ami nem más, mint egy, hát elméletileg ilyen AirPods-os kis cumó, amit az arra szolgál, hogy fogod, és bele kell pattintani a két kis fülest, habár nem hiszem, hogy csak AirPods-hoz való, hanem ez bármilyen olyan füleshez, ami ilyesmi foglalattal, vagy ilyesmi szárral rendelkezik. Anyaga. Ez szilikon, ilyen rugalmas szilikon, ami tök fasza. Ez elméletileg arra szól, beteszed a nyakadba, becuppantod a füledbe a kis cumót, ez tudom, hogy az öregek tudod, amikor tudod, szemüveget így felrakod, és akkor így leakasztod a nyakadba, vágod meg a napszemüveget. Na, ezt próbáljuk is ki. Itt a kis AirPods-om. Ez amúgy, hát ez a Kamu AirPods, amúgy meg nagyon jól szól. Hát most nem reklámozok, meg semmi. Az iPhone Magyarországnak az oldalára rendeltem. Ez egy ilyen kínai cucc. Eddig működik, szóval tök jó. Itt az egyik. Beletesszük a másikat, aztán csókolanyát boldizsár. Na nézd meg. Figyelj! Csini, bedugod a füledbe, irányítod, ezt nem fogod vele, az biztos. Itt most érzékelni itt a nyomás, de itt rohadtul nem érzékelsz semmit. Hát mindegy, de amúgy úgy néz ki, hogy... Andris, nyugodjál le. Úgy néz ki, hogy működik a cucc. Működik, ha bár eddig is működött, csak hogy ha ilyen valahogy nem akarod ebbe a kis ketyerébe belerakni, hoppá, hát öreg. Ez amúgy praktikus, és nem volt drága. Na hát ezt arra gondoltam, hogy edzésnél vagy ilyesminél ugye az ember... Ja, de várjál, igen, ezt el is feltettem mutatni, hallod? Hoppá, ez mágneses, tehát ezt így össze tudod rakni. És akkor nem jön szét. Jó, ezt nem is mutattam. Basszus a lényeget. Így. Ennyi. Jó van, srácok, ez mehet is akkor a jók közé. Tehát ne felejtsük el, 1000 forint alatt vagyunk még mindig. Következő. Ez pedig elméletileg egy vezeték nélküli fülhallgató. De várjál, mindjárt kibontom, azt megláthatod. Egy vezeték nélküli fülhallgató, amihez van egy külön kis töltő, ami nem C-s. Ez is mágneses. Elég már. És ez hogy működik? Na várjál. HD Music Headphones. Az már HD, biztosan. Odafigyelj. Bluetooth Music. Nem tudom, látod-e? De ott van. Aha, itt mondott. Melyik itt a jobb oldali? Hello. Rá sincs írva. Ha bár mondjuk így kiadja magát, szóval valószínűleg ez lesz a jobb. Csapassunk neki majd muzsikát. Ő itt Anna. Milyen disconnected? Hülye reklám. Miért van disconnected? Hát azért van egy hangja. Hoppá, itt lehet széptetni a zenét vele. Várjál. És megállítja. Figyelj, indítom. Indítja. Na, várjál, le fog állni a kamera, haló. Lemeled az aksi. Várjál, mindjárt. Na, ott tartottunk, hogy ez így szól. Ezt most hallgassátok meg ti is. Szól. Szarul, de szól. Tehát ennyi pénzért, én azt mondom, hogy vezeték nélküli, de szól. Nagyon szól. Hát ilyen nagyon... Hú... Hát ez ilyen halláskárosodás okozó készülék tud lenni. Amúgy működik, és
tudod rajta irányítani, akkor előre, hátra, lefel, minden tudsz rajta irányítani. Ennyi. Nagyon profi készülék, ezt tesszük a szarok közé, úgyhogy felett nem ér, de amúgy jó, hogy van. Következő, amit rendeltem, az egy tokocska, ami szétesik, ami elméletileg ehhez a készülékhez készült. Na most van egy gyors sztorim erről. Bementem telefonos boltba, mondom csávónak, hogy fia haver, kéne ehhez tok. Szóval ez nem AirPods, igaz? Mondom, nem. Akkor nincs. Az nem jó hozzá? Nem. De így? Nem. Jó van, csoró, mondom, akkor köszi a segítséget. Bementem máshova, vettem egy ilyen tokot a Madaras Tesco-ba, azt hiszem 1000 forint volt, vagy mennyi. Ezt hozzá én raktam föl, belecuppantottam, hallod, azt patika. Ahogy legszívesebben visszamennek a kisgyerekhez, azt mondanám neki, öcskös, figyelj már, az amúgy jó bele. Ennyit erről a sztoriról, nézzük meg, hogy ez milyen hozzá. Ezt így belecsúsztatjuk, ezt így rácsapjuk, aztán csókolom. És akkor azt mondja, hogy nem jó hozzá, figyelj. Ahhoz azt mondta hozzá a kis táska nekem, hogy nem jó. Ez patika. Tehát ezt, mint ráöntötték volna. Egyetlen egy szépséghiba, hogy ez egy ilyen fajta töltő, az USB-C-s töltő, és ugye ennek van egy ilyen kis fikuja. Annyit csináltam, hogy másikról lenyisszantottam, az tökéletesen záródik. Add csak hozzá karabinert, fogod, rábigyezted, az cső, az működik. Tessék, kinyitod, lecsukod, szevasz. Szóval nem kell itt az okoskodás, hogy hú, ez nem jó hozzá, hallod, mert ez nem AirPods, érted, ez nem AirPods, ez nem jó hozzá. De jó, ez a jó közé megy, mert ez fasza. A Key Finder, ez ilyen kulcskereső, nem tudom mennyire tükröződik vissza. Elhagyod a kulcsot, aztán megtalálod. Bármilyen meglepő is. Fogalmam sincs, hogy működik, de valahogy biztosan. Azt írja, hogy tedd rá a kulcsot, most ez lesz a kulcs. Kapcsold be, bekapcsoltam, fütyüljek. Ez nem is csinál semmit. Pif. Pif? Mi az, hogy pif? Az ott mi? Hát ez működik. Hát ez rohadt jó. Várjál. Na de ez itt túl könnyű. Várjál. Beraktam az ágyba, rátakartam a cuccokat, és most megnézzük milyen. Hát ez aztán nagyon hallja. Na most ez az a kategória, amikor nem tudod eldönteni, hogy szar-e vagy nem szar. Mert így hall, de már egy bizonyos távolságon nem úgy néz ki, mint aki hallani akar. Amúgy meg jól néz ki, meg villog. Jó, akkor ezt maradjunk annyiba, hogy de középre rakom. Itt vannak a jó dolgok, itt vannak a, hát nem annyira jó dolgok, de ne felejtsük el, hogy mi mindig 1000 forint alatt vagyunk, tehát ezek mind 1000 forint alatt voltak. Hát van még nekünk egy ilyenünk. Beszarsz, ez is 1000 forint alatt volt. Egy hangszóró. Hát igen, amikor kibontottam, azért már voltak rajta itt nyomok, a csata nyomai, viszont ez nem volt úgy megbontva, mint a Temus csomagok. Azt akartam is mondani. Ebben egyáltalán van valami? Ez rohadt könnyű. Így amúgy jó néz ki. Figyelj már. Ez ilyen zöld. Vagy nem tudom. Hát ilyen zöldes. Felül vannak az irányítógombok rajta. Hátulra be tudsz tenni SD kártyát is. Jó, működik. Bluetooth mode. Szóval lehet rajta mindenféle USB-t is tenni, tök jó. Na várjál, mert ide most izé kell. No copyright kell. Jó, gyorsan csatlakozni kéne. Aha, BT speaker. Connected. Veletünk neki itt egy keményet. Azt mondja, hogy hát mit tudom én, legyen ilyen motivációs reklám. Az jó, az hadd szóljon. Eddig működik. Meg lehet vele állítani? Meg. Az komoly. Hát biztos halljátok, de azért van hangja. Basszus, ez nincs benne. De ez nem is kell. Minek az? Ez a gyengéknek van. Működik, szól, fasza. Meglepő, hogy egyáltalán szól. Olyan súlya van, így feldobva, azt nem esik vissza kb. És megnézzük, hogy ez egyáltalán hogy szól így telefonon. Aha. Hát, na, ennyi pénzért működik. Hát beszarok. Kíváncsi lennék az akkumulátor mennyit bír.
Nem hiszem, hogy túl sokat, de végül is meg fogod rárakod itt, aztán folyamatosan kapja a daleit, az cső. Szerintem használható. Ez tök jó. Ennyi pénzért ez egy GBL. Ennyi pénzért. Na még van itt nekünk még egy dolog, na erre nagyon kíváncsi vagyok, ez egy mikrofon. Bizony. Egy Miki. De nagyon kíváncsi vagyok, hogy 1000 forint alatt mit kapunk egy ilyen mikrofontól. Végsősorban sima, egyszerű mezei kabel, amiből hang fog menni bele oda. Mert most ezt rádugom, és meghallgatjuk, hogy ez milyen, amikor ez szól. Nem tudom, majd ha visszahallgatom, akkor meglátom, hogy mi van. Hát én szerintem ez nem működik. Nem működött, nem ment az az equalizer ott, ami most éppen megy, amikor beszélek ott. 1000 forint alatt volt, szóval maximum jó lesz gyors kötözőnek, vagy nem tudom. És itt az utolsó, ami a legérdekesebb számomra, és ezért hagytam utoljára ezt, mert sajnos ez egy picivel 1000 forint alatt volt, de tényleg csak egy picivel. Tudom, aki bele akar kötni, úgyis belefog. Egy csaló vagy! Elméletleg egy okos karkötő, ő a kakuktojás. Hirtelen nem tudtam, hogy hol van, itt van. Nem csak a pántot küldtek, meg a töltőt. Hát itt van a kis cucc. Ezt hogy kell bekapcsolni? Na figyelem. Levesszük ezt a kis izét róla. És akkor így nem jó. Így. Nem akarja. Most ezt így megpróbálom rátenni valahogy erre a töltőre. Hát nem egy egyszerű eset. Ja, így kell. Hopp, ott működött valami. Jó, szerintem ezt picit hagyom, hogy töltsön. De ezt én honnan látom, hogy tölt így feje lefelé? Így. Figyeled? Működik, de most miért tűnt el a kép? Ott van. Hát ebből semmit nem látsz. Aha, most jó. More, ott volt kamera. Power on. De nincs power. Hello, ne kapcsoljál nekem ki. Kösz. Fogalmam sincs, hogy ezt hogy lehet így tölteni normális körülmények között, mert nézd meg. Tiszta idegbeteg. Te jó Isten. Rövidebb kábelt nem is tudtak volna adni hozzá. Ez a kis pántocska, ez nem is rossz. Beletesszük. Már ki is kapcsol. Hát, tudtam volna, akkor előtte feltöltöm. Így amúgy nem néz ki rosszul. Na, ez így néz ki, ez a ketyere. Így. Pánttal együtt. Amúgy így vállalható. Így betűzöd ide, vagy befűzöd, így bepattintod, ezt hordod. Egy kis aktivitás mér, szerintem ez semmit nem mér, időt mutat, meg ilyeneket, ilyen fake dolgokat fog ezt szerintem mutatni, mert ennyi pénz, 1000 forintért ne vicceljünk már. De a legnagyobb flash ez a 5 méteres kábel hozzá. Meg tudom egy kicsit feltölteni, sok sikert hozzá. Ez egy külön művészet ezt feltölteni. Amíg ez a kis ketyere itt nekem megőrül, addig megnézem, mit ad ki ez a valami. Várjál, itt van App Store, Google Play, China Only. Hát még nem is láttam. Androidos China Only. Kemény 2,6-os értékeléskor volt ez az alkalmazás. Most nem tudom, itt fogok ülni szerintem este 8-ig, azt töltöm így a kezembe ezt a cuccot, hogy működjön. Jó, hogy nekem itt regisztrálnom kéne, hát ezt nem fogok most átugrani. Azt mondja, az egészségi állapotom S-től F-ig tartó ott alul, nem tudom, látod, de én most nem mozgok, ne haragudj, mert örülök, hogy fel tudom tölteni valamennyire ezt a cuccost. Nincs készülék, de itt van, csak még nem töltött föl. Habár amúgy ez a kijelző tényleg szép. Most így megnézed, tényleg szép. Lépések, meg a szív, meg a sport, csak hogy lehet ezekbe bemenni, rányomok, vagy mi történik ilyenkor? Nem tudom. Ha rányomtam, és azon belül itt, jó, message, nem, semmi, sleep, időjárás, zene, more, mi ez a more? Kamera, és azt hogy lehet behozni itt ezeket? Aha, na, megtaláltam, hogy lehet átállítani. Túl sok opció nincs, az igaz, de van egy-kettő. Hát itt ez nem az. Egyelőre nem akar csatlakozni. Hát nem akar. Aj, de kár. Nem értem. Bluetooth-on nem látja, bekapcsolom és nem látja, nem tudom. Még ha másra nem is, legalább mutatja az időt. Nem hiszem, hogy ez tud bármit is mérni. De bekapcsol és működik, csak a töltés ez egy rémálom, attól függetlenül fasza. 6.5 hours later. Na, közben sikerült életre keltenem a kis órácskát, feltöltöttem. Na, és szereztem egy telefont, egy régi androidos készülék, de nem az a lényeg, hanem egy sikerült életre keltenem az applikációt benne, és akkor itt tudtam vele
megnézni a dolgokat, mégpedig ugye itt van, hogy hozzá van csatlakoztatva az óra, és akkor lehet vele mindenféle okosságot csinálni, pont nem ezt akartam, kamerát akarsz vele indítani, akkor már be is hozta, azt már nyomja is ott a felvételt. Megfogod, rányomsz, és figyelj már is, hopp, ott is van. Ez sok mindent tudom, hogy lehet csinálni, meglepően sok mindent. Hát elméletileg monitorozza a pulzust, meg ilyeneket, de képes lemérni, így is, hogy hozzá se érsz. Figyelj! Na. Hát lemérte a pulzusomat, meg mindent, a véroxigén szintemet is, úgyhogy rajtam se volt. Mit tudom én, hogyha meg akarod keresni, akkor rányomsz ide. És akkor ott is van. Amúgy tényleg szép ez a kijelző. Ennyit akartam erről, szóval tök jó működik, fasza, 1000 forintért, ne viccelj, legjobb. Na hát srácok, ennyi lett volna ez a kis kukucskálás, megnéztük, hogy akkor Aliról tényleg megérkezik a cucc, és hál' Istennek tényleg megérkezik. Köszi még egyszer srácok a sok pozitív hozzászólást, ezáltal jöhetett létre ez a videó, hogy támogattatok, hogy érdemes még egyszer megpróbálni, és hát megint tett egy halomkacatom. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok velem, srácok, és megnéztétek ezt a videót, és ha tetszett nektek, akkor mindenféleképpen csapassatok nekem egy lájkot, és ha nem tettétek, akkor iratkozzatok föl. Következő videóban fogunk találkozni megint érdekes dolgokkal, még nem tudom mivel, de fogunk, az biztos. Legyenek jók és szobatiszták, csokoládé, vanília, na egy kis pisztácia. Na csá!